A Savaria Műszaki Intézet törekvése évek óta a női karrierutak előmozdítása. A Nemzeti Tehetségprogram keretében olyan programot szerveztünk a nők számára, amely hitelesen bemutatja a női karrierutakat a gépészmérnöki életpályán. Mostanában azt látom, hogy egyre inkább megszólítják a nőket is konkrétan, és több olyan rendezvényt, illetve pályaorientációs napot szerveznek, ami konkrétan a lányoknak szól, hogy kicsit közelebb hozhassák őket is ehhez a szakmához, mert igenis helyük van a nőknek is a műszaki pályákon, nem csak a mérnöki, hanem egyéb más műszaki pályákon is. Arra vagyok a legbüszkébb, hogy viszonylag rövid idő után sikerült elérnem azt a cégnél, hogy csoportvezető legyek. Így van 4 beosztottam is, akik férfiak, idősebbek, mint én, illetve valamelyik régebb óta is van a cégnél, és mégis rám esett a választás, hogy én lássam el ezt a feladatot. Alapvetően úgy gondolom, hogy nagyon sok olyan képességünk lehet, amit tudunk hasznosítani. Én ezt a multitaskingnak a képességét gondolom elsősorban. A mérnöki pályán több mindenre kell egyszerre odafigyelni, és hogy minden témához precízen és megfelelően tudunk hozzászólni, ezért mindig képen kell lenni az aktuális információkkal. Most januárban a Settler Savaria-nál útnak indult a duális mentor programunk, amiben elköteleződtünk amellett, hogy mind a munkavállalóinkat támogatjuk abban, hogy a mentor szerepben tudják a képzési tanulásokat végezni a hallgatókat, mind a duális képzésben résztvevő hallgatókat támogatjuk abban, hogy egy ismerős otthonos közegben tudjanak tanulni.